Nagyon gyorsan befutott a bűnvadászok YouTube csatornája, azonnal népszerű lett. A többség támogatja, amit csinálnak, sokan viszont ellenzik. Egyre másra születnek az új videók az illegális lakásfoglalók és a lakásbitorlók kilakoltatásairól. Az elején simán zajlottak az események, megírták a bérleti szerződést a tulajdonosokkal, bemasíroztak, az illegálisan ott tartózkodóknak nem volt szerződésük, és mehettek, költöztek kifelé, viszlát. A tulajdonosok meg örültek. Igaz, sokszor eléggé lelakva kapták vissza az ingatlanjaikat, nem beszélve a felhalmozott milliós villanyszámlákról, gázszámlákról. Aztán jött az a videó, amin a sikoltozó rendőrtiszt óbégatott, hogy a bűnvadászok akciója jogtalan, és hogy ők a törvénysértők, nem a lakásfoglalók. Kiabálta, hogy ő nagyon magasról kapott utasítást, ezzel is elárulta, hogy politikai dolog volt, mert az biztos, hogyha egy átlag tulaj vitázik egy átlagos lakásfoglalóval, akkor ott nem a belügyminiszter ad személyesen utasításokat egy rendőrtisztnek, de hogy a bűnvadász csapat is ott volt, emiatt kemény politikai utasítások repkedtek a levegőben, nagyon fentről jövők, és nem két járőr intézkedett, hanem két furgonnyi. Nem csak, hogy az összes bűnvadászos fickót bevitték előzetesbe, de még a tulajdonost is. És ez később egy másik esetnél újra megismétlődött. Abszolút felháborító, hogy a rendőrség a lumpen, drogos, lakásfoglaló bűnelkövetőket szolgálja, nem pedig a tisztességes polgárokat. Úgy is néz ki most, hogy inkább az előző ügyek lakástulajdonosait látogatják meg újra, nem készül új videó kilakoltatásokról. Talán egy kicsit szünetet tartanak most a bűnvadászok, vagy nem tudom. De a szünet nem is csoda, tekintve, hogy több eljárás is folyik ellenük. Milyen érveket hoznak fel ellenük az ellenzőik? Először azt, hogy ilyen-olyan technikai, meg BTK-s apróbetűs dolgok miatt valóban ők a szabálysértők, vagy törvénysértők, esetleg jogsértők. Csak hát az a helyzet, hogy a tulajdonosok van, hogy 6-8 hónapig is rohangálnak mindenfelé, esetleg évekig járják a hivatalos utakat, de nem kapnak segítséget. Önkormányzat, rendőrség, bíróság mind magasról tesz rájuk. Meg hogy ez a rendőrség dolga, nem a civileké. Akkor a rendőrség miért nem rugdalja ki a lakásbitorlókat? Nem teszik, pedig megtehetnék. Magyarázzák, hogy a BTK, meg a franc tudja, de ez mind mellébeszélés. 2006-ban nem zavarta őket a BTK, meg később sem. Ahogy mostanában is, ha valami tüntető jogairól van szó, akkor nem érdekli őket a BTK, meg a jogok sem. Vagy akkor sem érdekli őket a törvény, az egyik rendőrtársuk bukik le, elfbárral a szájában. Vagy épp ha 80 vernek agyon egy nyomorult dílert. A BTK olyankor semmit nem számít nekik, ahogy az emberi jogok sem. Akkor vajon miért számít annyira a törvény betűje, ha egy bűnözőt kéne kitenni egy lakásból? Szóval, ha a lakástulaj nem számíthat sem a rendőrségre, sem a bíróságra, sem az ügyészségre, sem az önkormányzatra, sem a politikusokra, akkor gondolom azokhoz fordul, akik próbálnak valamit tenni és segíteni neki. Ez esetben a bűnvadászokhoz. És igen, lehet, hogy a bűnvadászok ilyen kiskapukkal sértik a kedves csaló bűnözők jogait egy kicsit, de morálisan akkor is teljesen a tulajdonosoknak és a segítőiknek van igazuk. A hatalom nagy csalói és a kis sunyi csalók összekacsintanak, de pont emiatt kell kiállni az áldozatok és a segítőik mellett. Annak idején kicsinálták a tolvajkergetőket is, nem más, mint a rendőrség, akik megint fentről, magasról kaptak utasítást rá. A szomorú, hogy az USA-ban is pont így működik a kilakoltatás. Felszólítgatások, civil per, majd jönnek a bírósági tárgyalások, oda járhat a tulajdonos, közben persze ő fizet minden számlát és adót. És ha sok idővel később végre születik egy bírósági döntés, csak akkor megy oda a rendőrség, hogy intézze a kilakoltatást. Ha meg nem várja meg a tulaj a bíróság döntését, és mondjuk kicseréli az árat, akkor ő kerül nagy bajba. Szóval a rendszer ugyanolyan aljas az USA-ban is. Viszont a régi tolvajkergetők dolgait csinálja az amerikai rendőrség. Kitesznek egy csali autót és várnak. A tolvaj jön, beleül a kocsiba, becsukja az ajtót és elhajt. A rendőrök mennek utána,
Megnyomnak egy gombot, és azonnal megáll a csali kocsi. Ez hasonló ahhoz, amit Tomketék csináltak, csak nem biciklivel, hanem autóval, és nem csak nyomkövetővel, hanem megállító gombbal. A lényeg, ahol igazságtalan a rendszer, ott szembe kell vele menni, ahol a rendőr nem segít, ott azt kell támogatni, aki civilként segít. Úgyhogy én szóban biztosan kiállok a bűnvadászok és a háztulajdonosok mellett. Ti támogatjátok vagy elítélitek őket? Írjátok meg kommentben,